Üdvözlet mindenkinek! Ma egy különleges projektbe kezdek, újjáélesztem ezt a régi francia stílusú várost, amit utoljára 2021-ben fejlesztettem. Bár azóta az épületek eltűntek, a város pedig igen romos állapotba került, ám a városszerkezet még mindig nagyon jól néz ki, nagyon jól lehet benne építkezni. Pontosan ezért úgy döntöttem, hogy nem hagyom veszni ezt a várost, a felújításhoz pedig tökéletes alkalom adódott, hiszen a City Skylines 10. évfordulójára 2025. március 18-án megjelent két új épületcsomag, az Emerging Downtown, amely tele van modern városi épületekkel, és a Countryside, amely a vidékies hangulatot hozza el a játékba, teljesen újra fogja tudni éleszteni ezt a várost. Általában hétfőnként City Skylines 2 tartalmakat láthattok a csatornán, de most kivételesen visszatérek az első részhez, hogy megmentsem ezt az elhagyatott, jelen pillanatban igen romos állapotban levő várost. Ebben a videóban tehát nem csak azt láthatjátok, hogyan hozom vissza ezt a várost az életbe, hanem hasznos tippeket is adok ahhoz, hogyan lehet egy elhanyagolt települést modernizálni és újra élhetővé tenni. Ha tetszik ez a videó, akkor kérlek nyomj egy lájkot, írd meg kommentben a véleményedet, valamint iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le a következő epizódról. Ez az Andrews City Life hétfői tartalma, a City Skylines 2 helyett most kivételesen a City Skylines első részével. Vágjunk is bele! Ahogyan pedig mondani szokták, egy ennyire romos állapotban levő városnál az idő az nem feltétlenül nekünk dolgozik. Ennek a városnak tényleg az volt a története, hogy valamikor én nagyon szerettem modolni, az úgynevezett fénykoromban körülbelül 5-6 ezer, és ez nem túlzás, tényleg ennyi mod volt letöltve, ezek között minimum 100 darab kódmod volt, viszont ezek az épületek, ezek a francia épületek, amik itt le voltak töltve, eltűntek, és most már úgy döntöttem, hogy 4 év után ezeket nem is óhajtanám visszahozni, hanem megpróbálnám megmenteni ezt a várost. Egykor voltunk 26 ezren, most vagyunk 11 ezren, vagy kevesebb, mint 11 ezren, hogyha végignézünk az egész városon, akkor borzalmas állapotban van, viszont úgy gondoltam, hogy Vie Française-t, amely magán hordozza itt a francia elnevezéseket mindenhol, hogyha itt körbenézünk, akkor lehet látni, hogy vannak jobb állapotban levő negyedek, például ez a Richer-Justé, ez jobb állapotban levő negyed, illetve vannak olyanok, amik teljesen lerombolódtak. Itt mindenhol francia megnevezések vannak, és ezt meg is tartanám, viszont valahogyan meg kéne menteni ezt a várost, és ennek érdekében akkor az első és legfontosabb lépés a költségminimalizálás lesz. Ez a város egy kicsit olyan, mint Lausanne, Svájcban, abból a szempontból, hogy ugyan csak 26 ezres volt fénykorában, azonban 2 darab metróvonallal és 1 darab vasútvonallal rendelkezik, úgyhogy ezeket most mind megszüntetem, mert az első és legfontosabb lépés az lenne, hogy költséget minimalizáljunk, aztán a későbbiekben ezeket majd úgyis vissza lehet építeni, és nagyon fontos az, hogy nem elég a metrót megszüntetni, mert az csak egy dolog, de ugye még itt vannak az állomások, amelyeket mind-mind le kell zárni, és nem véletlenül nem pörgetem a játékot, egészen egyszerűen azért nem, mert hogy az idő tényleg nem nekünk dolgozik, tehát mindenképpen le kell faragni először is ezt a 23 ezres veszteséget, mert ez pillanatok alatt nullára tud kifutni. Mindazok mellett pedig még semmire nincsen kereslet sem, ez azért van, mert a korábbi épületek, amelyek eltűntek, azok helyén bizonyos helyen megvan a zónázás, bizonyos helyen pedig nincsen meg a zónázás, úgyhogy majd ezeket is vissza kell építeni. De először gondoljunk a költség minimalizálásra, és ehhez pedig az összes metróállomást le fogom zárni. Ez például konkrétan egy 3 megállóból álló metróvonal volt, Közben itt lehet látni, hogy a buszok, trollibuszok elkezdtek valósággal kirajzani, mert hogy azok is más
típusúak voltak, de most még foglalkozunk a költség minimalizálással. Itt van nekünk egy Downtown Hotel, ez egyelőre nem fog kelleni, mert pénzt azt nem hoz, illetve itt van ez a Sport Arena, ez se fog kelleni, mert pénzt ez se hoz. Gyakorlatilag akik a közelben élnek, azok örültek is neki, hogy lezártam, illetve ha az áramot nézzük, akkor 459-et termelünk jelen pillanatban, de csak 190-et veszünk igénybe. Egyelőre ez is lezárható, de ezt majd újra kell nyitni. A stadiont, bár sok a fenntartási költség, azért nem zárnám le, mert viszont, hogyha meccset nyerünk, akkor 140 000 pénzt fogunk kapni, és alapból is kapunk egy ilyen 30-35 ezret a jegybevételekből, úgyhogy ezt mindenképpen hagynám, viszont még itt van esetleg, amit majd le lehetne zárni, illetve be kell kötni árammal. Nézem még, hogy mi az, ami nem nélkülözhetetlen a városba, és le lehet csukni. A vasútállomást egyelőre hagynám a turisták miatt, és valószínűleg ez a department store is ideiglenesen lezárható. Ezek azok, amelyek a legnagyobb tételt jelentik a költségvetésbe. A nulladik fázissal kb. Készen vagyunk. Még nem indítanám újra a játékot, mert vissza kéne építeni az infrastruktúrát. Menjünk módszeresen, mert az a célszerűbb. Először is be kell kötögetni a különböző energetikai hálózatokat. Van nekem egy ilyen kis letöltött, sokkal könnyebben használható és kisebb helyen elférő távvezetékem, úgyhogy ezekkel akkor mindent összekötünk, aztán a későbbiekben majd ez úgyis be fog épülni, illetve továbbítódni fog az energia. A CS1-ben ugye ez még nem automatikus, bár modok segítségével ezt be lehetne lőni, méghozzá az 81 Tiles modnak van egy ilyen funkciója, hogy az utak is továbbítsák az elektromos áramot, de nekünk ez most itt teljesen jó lesz. Itt akár rendes nagy távvezetéket is tudjuk használni, mert el fog ez férni, és ide is behúzom egyelőre így ezt a dolgot. Nagyjából már jók vagyunk, még ezt itt össze lehet húzni, és azt nézem, hogy akkor elvileg minden hiánytalanul kapcsolódik, ha pedig kevés lenne az elektromos áram, akkor már vissza lehet kapcsolni ezt a tornyot. Egyébként nem túl előnyös helyen van ez itt, úgyhogy ezt is majd át lehetne pakolni, akkor ennyit bevállalunk még költséget. Mondjuk így ide átrakom. Az infrastruktúra visszaépítésénél még gondolni kell arra is, hogyha a víz megsérült volna, de a vízvezeték az szerencsére sehol nem sérült. Jelen pillanatban 161 000 fogyasztunk, 460 000 termelünk, az egyértelműen sok, illetve a szennyvíz tisztítók is nagyobb kapacitással vannak, de valószínűleg, hogy ez itt most, mivel nem jutott elegendő áramhoz, most egy picit elindítom, hogy most, ha teljes kapacitással működik, akkor 360 000 fog tudni. Ebből az egyiket le lehet zárni. Akár mind a kettőt is, de nekünk elég lesz most csak ez az egy. A következő lépés pedig, amit meg kell tennünk, a vasúti, illetve a villamos infrastruktúrának a visszaépítése. Itt volt valami vasút, és egy nagyon pici megálló állt itt rendelkezésre. Hát ennyire pici megállót elég nehéz lesz alkotni, még ez a Historical Train Station lenne a legkisebb, de még ez is túlságosan nagy. Ezt majd még ki kell gondolni, mert minden más tulajdonképpen eléggé nagyméretű. Ha ezt nézem, itt ez egy elevated station, ezt majd esetleg vissza lehet építeni. De jelenleg szerintem ez nem fog kelleni, mert még kevesen vagyunk. Bőven el fogják vinni a buszok, villamosok, illetve a trollibuszok is a jó népet, úgyhogy a RER át azt meg tudom szüntetni.
és itt ideiglenesen ezt visszaépítem, majd a későbbiekben pedig erről gondolkodunk, hogy hogyan lehetne visszaépíteni. Valószínűleg majd ide egy magas vezetésű megálló az kerülhet. Ez a Parc du Stade, ez viszonylag épen van, tehát ezt nem is nagyon bántanám. Viszont itt ezt vissza kell építeni mindenképpen, hogy a villamosok el tudjanak menni. Itt is valami villamos megálló volt, ami le volt töltve, aztán már elveszett ez a letöltés, ez a villamos már rendben van. Nézzük a többit, ahol még kell valamit alkotni, például itt, azóta már ugye új utak is vannak a játékban. Ugye ezt eléggé régen fejlesztettem, 2021-ben, tehát ekkor még se szállodák, se tőzsde, se felhőkarcolók nem voltak benne. Nagyon sok kiegészítő sokkal később jelent meg. Ez így nekünk most jó lesz. Ez a vonal is kapcsolódik. Hogyha megyünk tovább, akkor itt van még egy hiátus. Ezt be tudjuk itt tölteni, illetve még itt van egy, és gyakorlatilag ez valószínűleg akkor olyan pálya lehetett, ami föld alatt volt, ami itt alapból a City Skylines-ban elérhető, villamospálya az nem renderelt, éppen ezért itt van egy ilyen fajta, ez a Tram Track with Tunnels, illetve van több fajta is, amik rendereltek, vagyis az azt jelenti, hogyha first person módban alkalmazzuk, akkor látszik is majd valami az alagútból. Nem fog olyan csúnyán megjelenni, hogyha mondjuk egy ilyen villamosos körutazást szeretnénk. Oké, ezt behúzogatom itt, az alagútban amúgy sem kell, hogy megálljon, akkor lassan el is kezdhetjük, nagyon óvatosan elindítani a játékot. Még ezeket itt meg lehet húzni, bár onnantól kezdve, hogy már hiánytalan a pálya, magától is meg fogja ezt előbb-utóbb találni, de azért nem árt rá segíteni. Így szépen ide-oda lehet tolizni, és akkor így meg is vagyunk, lassan. Ez is rendben van. Még akkor kijelölném a különböző vonalakon használatos buszokat, illetve trollibuszokat. A trollibuszok láthatóan nagyon keresettek, úgyhogy ide mindegyikhez legalább a 75-ös kapacitásút fogom betolni. Buszvonalunk egyetlen egy van, szerintem ide is jöhet a lehető legnagyobb kapacitású. Ez a Super Bandy Bus egy picikét nekem már túlságosan nagy, legyen ez a hagyományos csuklós busz. Az nem a legnagyobb kapacitású, de azért el fog menni, a villamosoknál pedig akkor legyünk egységesek és alkalmazzuk ezt a 105-ös kapacitású szerelvényt. Infrastruktúrát elvileg visszaépítettük, tehát lassan, óvatosan elindíthatjuk akkor most már a játékot. Nézzük, mit tudunk itt tenni. Itt van például ez a Grand Tours, amely valamikor ilyen közepes méretű házakból állt. Itt szerintem ezeket vissza tudjuk húzigálni, és akkor jöhetnek az új Emerging Downtown házak. Ezt egyébként szeretném a város egészére érvényesíteni, hiszen a mai tartalomnak nem csak az a célja, hogy megmutassam, hogy hogyan lehet új életre kelteni egy alapvetően romos állapotban levő várost, hanem az is, hogy bemutassam ezt a két új kiegészítő csomagot, amelyek egyéb iránt baromi jól sikerültek, tehát ezt mindenképpen el kell mondani, hogy különösen az Emerging Downtown ezzel a 140 rezidentállal és további 80 low density kammásállal, ez egy nagyon jó vétel szerintem, de majd ezt el fogjátok dönteni. Itt a Champ de Vallée-nél is mehet, ez az Emerging Downtown. 16 000-nél van a veszteségünk, szépen óvatosan megpróbáljuk lefaragni, és közben nekem az jutott eszembe, hogy ugyanakkor, hogyha áldozunk rá némi pénzmagot, akkor itt akár a tőzsdén is kereskedhetnénk, ugyanis
Ez a része még nem volt a játéknak, amikor én ezzel utoljára foglalkoztam, de most már lehet tőzsdét építeni, és akkor lehet, hogy pont itt fogom majd ezt ledózerolni, és ide beépítem a tőzsdét. Ami kétségtelen, hogy rögtön egy 60 000-es kiadást fog jelenteni, de innentől kezdve lehet akkor tőzsdézni és pénzt nyerni, ami egyáltalán nem fog nekünk majd rosszul jönni, tehát mondjuk rögtön, ha szeretnénk, akkor egy kicsit meg tudjuk tőzsdéztetni itt a pénzt. Például így rögtön már nyertünk is vele egy 10-est. És így tovább, ezt majd a későbbiekben még jobban fogjuk tolni. 816 a fenntartási költsége. Ha már fenntartási költségeknél vagyunk, akkor egy-két dolgot azért meg lehet nézni ezzel kapcsolatosan. Például az egészségügy fenntartása az egészen biztos, hogy túlzó mennyiségű. A parkok fenntartása az oké, a unique buildingek fenntartását is értem. A többi az maradhat 100%-on egyenlőre, aztán majd úgyis meglátjuk, hogy hogyan tudunk ebből dolgozni. Nem olyan nagyon könnyű a helyzetünk, azért azt hangsúlyoznám, mert a veszteségeink tetemesek, tehát itt mindenképpen intenzíven kell nekünk zónázni. Ezek is egykoron francia épületek voltak, eltűntek, tehát újra kell itt mindent gondolni, újra kell zónázni az egészet, illetve van olyan dolog, amit meg szeretnék ide visszaépíteni, ez egészen egyszerűen a Plop the Grovable mód használatával működhet. Például akár így is, és így is. Csak arra figyelni kell, hogy az ember alá is zónázzon, de itt például pont alá volt rendesen zónázva. Ajánlgatja nekem, hogy hotelt építsek, azt kösz egyelőre nem. Most az a lényeg, hogy építsük vissza a zónákat, és próbáljuk meg minél sikeresebbé tenni ezt a város, legyünk minél többen. Itt teljes egészében az Emerging Downtown épületek fognak visszaépülni. Ide is jöhet egy Emerging Downtown, mert hogy ebben a csomagban a High Density rezidentálok és a Low Density commerciálok azok, amelyek elérhetőek. Most például ez itt alacsonyan van, ilyenkor meg lehet próbálni egy kicsit sáfárkodni vele, ahogy kijön igazából, azt tudom mondani. Nekem egyébként volt egy ilyen észrevételem, ez vagy igaz, vagy nem, hogy minthogyha a tőzsde azért hosszú távon növelni a veszteségeinket, de ebben nem vagyok biztos. Közben azt látom, hogy igen, most már kelleni fog egy kis plusz energia, azért mert ezt itt elfelejtettem bekötni. Mert itt vannak még olyanok, akik áramot tudnak fejleszteni, és akkor lehet, hogy ezt is visszakapcsolom. Mert úgy látom, hogy ingadozik az áramszolgáltatás. Most akkor tessék visszamenni, kedves veszteség, minél gyorsabban. Az mondjuk nagyon-nagyon jól jönne, hogyha sikerülne egy meccset megnyernünk, a következő meccs az májusban lesz, tehát az még 5 hónap. Itt közben a terület is leégett, itt van ez a Perry Trade School, ami szintén nem túl jó állapotban van, egészen egyszerűen azért, mert hogy kevesebben vagyunk, így rögtön le is fogják fokozni már a következő évben, most ez is veszteségesen termel, és nem is tudom kikapcsolni, tehát az a baj, hogy ezt csak lerombolni tudnám, de kikapcsolni nem. Az talán túlságosan költséges lenne, úgyhogy azt inkább hagynám. Itt ezt a Move It móddal, illetve a Plop the Growables móddal visszaépítem. Tartsunk meg valamit azért a múltból is, és egyebekben pedig jöhetnek az egyéb Emerging Downtown épületek. Most már egy nagyon pici kereslet elkezdett mutatkozni a Low Density commerciálokra,
Azért van ez, hogy nincsen kereslet, mert miután sok zóna van kijelölve, kvázi folyamatosan eszi meg a keresletet a játék. Ez az, amit majdnem elfelejtettem, na ezt le lehet zárni. 2400-as a fenntartása, ez a Sports Hall and Gymnasium, ez a Green Cities DLC-vel jött be, én annól nagyon örültem neki, csak aztán ez az öröm, ez hát kvázi keserűségbe fordult. Nem akarok ilyen nagy szavakat használni, de az a lényeg, hogyha itt megnézzük ezeket a Green Cities parkokat, amit most abszolút nem fogok megtalálni, de ebben az esetben semmi probléma. Akkor be kell írni, hogy Sports Hall, és itt van. Tehát ez 120 000-be kerül már eleve, és a fenntartás az 2400-as, tehát annyit nem ad hozzá a játékhoz, illetve annyit nem ad hozzá a lakosság jólétéhez, mint amennyibe kerül. Közben sikerült már a felére lecsökkenteni a veszteségeinket, ami azt jelenti, hogy jó úton haladunk. Az Emerging Downtown házak egyébként azért is nagyon jók, mert nagyon szorosan egybe lehet beépíteni őket, és ténylegesen mindenfajta változatban meg fognak ezek jelenni. Rögtön ezt meg is tudom mutatni, hogy itt a rengeteg brooklyni épülettől lefele elkezdünk görgetni, akkor ez mind, ami most még kérdőjellel jelenik meg, bár lehet, hogy azóta már a Find It módot is frissítették, akkor ez mind Emerging Downtownos ház, és ez nem kevés. Tehát még pörgetem, és még mindig, tehát akár például egy ilyen nagy batárt is le lehet rakni, és ráadásul a kedvenc fáimat is használja ez az épület. Gyönyörű kidolgozottság, szóval ez már nagyon-nagyon más, mint ahogyan a City Skylines-nak az épületei annó elindultak. Ezért mondom, hogy simán lenne még craft a City Skylines-ba, lehetne még tovább fejleszteni. Én egyébként ezt abszolút adnám, mert sok fajta lehetőség van. Most keresek itt egy 2x4-es beépíthető parkot, itt akár mondjuk egy ilyen kis parkoló, az teljesen jó lesz ide, ha ez nem is park, de parkoló. Tudjuk, zsebautók vannak a CS1-ben, de attól függetlenül még ez jól néz ki. 10 000 körül van a veszteségünk. Igaz, hogy már a felét elveszítettük a pénzünknek azóta. Hogy betorlódtak ezek a trollik, egyébként lehet, hogy ennyi nem is kéne, gyerekek. Ezt lehet, hogy simán lehet a tömegközlekedést egy kicsikét visszavenni, bár nem olyan nagy pénzbe kerül, de például a vonatot azt simán a felére vissza tudjuk venni, mert az viszont sokba kerül. Az oktatás is sokba kerül, ráadásul egyébként nincs is elég általános iskola, középiskolából van elég, messze több az egyetem, mint amennyire szükség van, de úgy tűnik, hogy általános iskola az majd még kelleni fog. Az viszonylag mondjuk olcsóbb ebben a játékban, hogyha jól emlékszek, és ráadásul rengeteg jó általános iskolánk van most már, többek között egyébként a Countryside Pack-kel is kaptunk új általános iskolákat, úgyhogy ide szépen ezt le is tudjuk rakni, akkor legalább meg is tudom mutatni, hogyan is néz ki ez. Ilyen kis egyszerű, favázas, de alapvetően jól kidolgozott, tipikusan falusi iskola. Ezt most ide sikerült lerakni a magas házaknak az árnyékába. És akkor itt akár még ki lehet alakítani egy új villamos megállót is. Amúgy a városnak nagyon jó a közlekedése is, villamosok, trollibuszok, illetve egyetlen egy darab buszjárat, amit majd szerintem le fogok cserélni, és epedve várjuk, hogy 3 hónap múlva megnyerjük a meccset. Ó, nagyon jó! Végre, bár ez még nagyon karcsú, de már elkezdett pozitívba fordulni a pénz.
Itt viszont bőszen zónázgatok, idővel majd úgyis szükség lesz rá. Egy picit kidugtuk a fejünket a homokból. Egyébként én arra gondolok, hogy akár adót is lehetne emelni. Ezen még gondolkozok, meglátjuk. Szerintem attól fogom függővé tenni, hogy mennyire sikerül megnyerni a meccset. Nincs elég vize, és azért nem működik. Viszont a fenntartását megfizetem, tök szép. És itt pedig volt egy belvárosi park, ami még tulajdonképpen mindig megvan, de ezeket majd ki lehet egészíteni. Viszont addig is, amíg mondjuk nem egészítjük ki, addig is ezt be lehet fásítani, hogy ne nézzen ki ilyen randán. Más kérdés, hogy messziről a CS1-ben a fák azok rondán néznek ki, amúgy is, de megpróbáljuk majd így változatosabban itt-ott ezeket elszórogatni. És így akkor már is jobban néz ki. Itt ennek nincsen megoldva az áram ellátottsága, pedig csak nagyon kevés hiányozna ehhez. Húzzuk össze, 4000 alatti a veszteség, ami nem jó, de nem is tragikus kategória. Ennek a kerületnek nincsen speciális jellemzője, akkor adunk neki, mondjuk ezek a residential wall-to-wall buildings, ezek jók lehetnek. Azt megfigyeltem, hogy ha speciál jellemzőt adsz egy kerületnek, és ott vannak már az épületek, akkor nem azonnal rombolódnak le, hanem majd fokozatosan érzékeli ezt a játék, viszont hogyha itt átállítasz valamit, az azonnal elég drasztikus hatással tud járni. Ide jöhetnek a Plazas and Promenades épületei, majd a későbbiekben. Van itt egy szeméttelepünk, ezt ki lehet üríteni, illetve 130 000-et termelünk, 184 000 a feldolgozási képességünk, köztük van itt egy nagy szemét égető, ami nem hiszem, hogy kelleni fog, ezt le lehet zárni, mert 1440-nel az eléggé sokba kerül, plusz még büdösít is, és a Disaster Response Unitot is le lehet zárni. Fokozatosan jön rá az ember, hogy mit lehet lezárni, meg mit nem, illetve lehet, hogy eszközölni kéne most már egy adóemelést is, most már elég sokan vannak, a 10-ről a 11%-ra az talán nem annyira durva, de most nekünk már pénzünk kell, hogy legyen. A 12 fölött szoktak morogni egyébként. Ezáltal most pozitívba került a pénz, amennyiben majd lesz arra lehetőség, hogy visszavegyem az adókat, akkor ezt nyilván meg is fogom tenni. Nézzük akkor egy kis dekorációt, itt a biodomot ki lehet dekorálni. Ezzel a piros afrikai típusú fával, azt hiszem ez az African in Miniatures kiegészítővel jött be. Mire várnak ennyien? A piros trollira, amely piros trolli most fullba megtelt, de jó van, most már jönnek, ez a 3-as számú vonal. Elég nagy a kapacitás, úgyhogy szerintem ebből ne csináljunk problémát, gyerekek, és szépüljön az a város. Közben a zenét hallva, ez a Harvest Harmony Radio Station, ez is most jött be a játékba, ugye minden alkalommal kapunk egy rádióállomást is, ezt már megszokhattuk. Nekem sok esetben olyan érzésem van, mint hogyha Surviving the Aftermath-nek a zenéjét hallanám, mert az is egy paradoxos játék egyébként, és azt is már bemutattam itt a korábbiakban a csatornán, ahol egy apokalipszis utáni világot kell kezelnünk. Szerintem az irodák tekintetében az jól tud kinézni, hogyha az Emerging Downtown-t azt keverjük az Office Wall-to-Wall Buildings-zel. Ezek persze majd csak később fognak megépülni. Úgy tűnik, hogy valamit sikerült megnyernünk. Igen, a meccset azt sikerült megnyernünk. Ez most nagyon-nagyon jól jött. Így most több mint 400 000-ünk van, ezzel már azért lehet tőzsdézni, illetve elkezdhetem elhelyezni a bankokat is. A bankok, amelyek a Financial District kiegészítővel
elérhetőek. Alapvetően arra lesz jó, hogy összegyűjti a különböző kereskedelmi egységektől, üzletektől a pénzt, és csökkenti a bűnözést azon a területen, de közvetlenül pénzt azt úgy látom, hogy nem fog hozni. Nem baj, most van pénzünk, most tőzsdézzünk egy kicsit, mert kell az 50 000 ahhoz, hogy elérjük a következő szintet a tőzsdén, és ezáltal bankokat tudjunk építeni. Általában én a tőzsdénél ezt a Greasy Gasolint szoktam használni, illetve a Chirpert, hogyha már az majd elérhető, valamint ezt a Chirpy Cruises, az, ami még jó szokott lenni, és viszonylag nagyot lehet vele nyerni. A többivel kicsit lehet nyerni, amivel pedig nagyon nagyot lehet nyerni. A tapasztalataim szerint ez a Chirper Crypto, vagyis a kriptovaluta, viszont ami szerintem a célszerű, hogy amikor alacsony, akkor bevásárolunk belőle furra, elköltünk rá mondjuk 1 milliót, amikor már majd lesz 1 milliónk, és ez hosszú távon, mondjuk egy 50 éven belül, meg akár a 100-szorosára is növekedhet, legalábbis ez a tapasztalat, hogy ennek nagyon ingadozó az árfolyama, viszont hihetetlenül meg tud nőni hosszú távon. Nézzünk egy ilyet most. Mondjuk egy 30 000-et érjünk el, hát már 23 000 olyan rossz. Szerintem itt most ezt el lehet adni, aztán mindjárt kiderül, hogy ez jó döntés volt, vagy sem. Részben jó döntés volt, és akkor tőzsdézzünk tovább, szerintem. Célszerű megvárni, míg bezuhan ez a dolog, és akkor utána lehet majd valamit vele kezdeni. Én azt találtam, hogy gyakorlatilag ezek az árfolyamok kiszámíthatatlanok. Sajnos itt kell ülni előtte, úgymond, tehát nem úgy van összerakva a játék, hogy itt alul menjenek például ezek az árfolyamok, hogy lássam, hogy mikor kell őket eladni, hanem itt kell ülni fölötte. Ilyen esetben azt szoktam, hogy alacsony vagy max közepes fokozaton nyomom a játékot, mert akkor látom, hogy mikor érdemes valamit eladni, illetve venni. Most például tetőpontján van az árfolyam, de elkezdett már is lecsökkenni. Hát ugye ezt is meg lehet venni 272 000-ért, de ez ilyen nagyon pici pénzt eredményez, úgyhogy nem ezzel vagyunk jó. Közben egyébként már lehet is ezt fölfejleszteni, 2. szintű immáron a tőzsde, és ezáltal akkor lehet elkezdeni a bankokat építeni. Nem olyan nagyon sok bankot építenék, így az elején csak óvatosan, mondjuk itt, ahol amúgy sincsen elegendő alkalmazott, ide be lehet egyet tolni, és akkor majd nagyon óvatosan elkezdünk fejlődni. Közben azért már egészen jól elkezdtek jönni ezek az Emerging Downtown házak, egészen kezd tetszeni, ami itt alakul ki. A light commercialra, vagy a low density commercialra nagyon igény nincsen, de ez talán nem akkora probléma. Ide most jutott eszembe, 4 évvel ezelőtt én egy ilyen sorházat alkottam, méghozzá a Plop the Growables móddal. Most szerintem, hogy ide Emerging Downtown házak fognak épülni, miután ezek azért nagyjából, ez látszik, ilyen wall-to-wall buildingként is megállják a helyüket, az is jó lehet majd. Profitunk az nem is annyira nagyon rossz. Mikor lesz a legközelebbi meccs? 2067-ben, még nem most. Majd aztán lassan lehet visszakapcsolni a dolgokat, de mindenképpen azért szeretnék elérni egy értelmes pontjáig a játéknak, amikor azt mondom, hogy na, most már nincsen probléma. Itt most venni kellett volna, eléggé bezuhant az árfolyam. Ha picit várni kell, az nem akkora méreg, az a méreg, ha sokat kell várni, mint például most. Ilyenkor viszont szeretem pörgetni a dolgokat, megvárni, amíg fölmegy annyira az árfolyam, hogy érdemes legyen. Most én azt látom, hogy ebből olyan nagy vásárt nem csinálunk, szépen eladjuk, ahogy volt, és megvárjuk, amíg újra beszakad az árfolyam.
többit azt még most nem tudjuk venni, de lehet, hogy majd, hogyha létrehozunk, akkor ami még jó szokott lenni, az az olaj részvények. Farm részvények azok nem igazán, a Chirpy erről pedig már szó volt. Most úgy vagyok vele, hogy szerintem körülbelül az 1 milliót tűzném ki, hogy mondjuk a metrót újra indítsam, de azért nézzünk rá a forgalomra, hogy mi a helyzet, mennyire leterheltek az utak, és azt látom, hogy leginkább a közlekedési vonalaknál leterheltek. Ide lehet, hogy jobb lett volna Brooklyn stílusú házakat építeni, viszont ezt itt lehet, hogy le lehet választani a Grand Tourról, és akkor ide lehet Brooklyn stílusú házakat építeni, akkor viszont egy új kerületet kell nekem itt kialakítani, aminek ráadásul akkor francia neve kell, hogy legyen, és ez pedig akkor hallgasson a Banyue Brun névre, ami azt jelenti, hogy barna külváros. Mert hogy a Brooklyn és Queens épületei azok zömmel barna színűek. Itt már az előbbiekben jól kialakítottam ezt a szerkezetet, még ide azért lehet valamit tenni, például mondjuk kialakítani egy ilyen nagyobb játszóteret. Ide jöhetnek a tölgyfák, ezek a legnagyobbak, amik elérhetőek a játékban, szerintem akár egy is elég lesz, sarkonként. City Skylines 1-ben még minden fa azonnal teljes pompájában, teljes kifejlettségében áll a rendelkezésünkre, a CS2-ben már fölhívják a figyelmünket a környezet tudatosságra, tehát hogy a fák azok lassan fognak kinőni, nem azonnal. Az is igaz, hogy most már van arra lehetőség, hogy azt is különböző méretekben letegyük a City Skylines 2-ben. Vannak itt a Countryside-nak különböző kellékei, ezeket inkább nem erőltetném, viszont ami esetleg működhet, az a Mountain Village-nek a különböző kellékei, különböző padok, itt lehet megpihenni, ezek hegyvidéki kellékek főként, de szerintem ide is jól fognak mutatni. Kis zöld szigetet csinálunk a városon belül, szépen meg lehet csinálni ezt ilyen szimmetrikusan. Az nagyon tetszik egyébként, hogy a CS1-ben sokkal jobban lehet még mindig forgatni az eszközöket, mint a CS2-ben. Szóval van még hová fejlődni a CS2-nek, de hát ugye ezt tudjuk, hogy folyamatosan fejlesztik, úgyhogy ide ilyen kis belvárosi hegyvidéki parkot alkotok most, amit arborétumként fog működni. Nem is teljesen szimmetrikus, de valahogy így fog kinézni. Még egy-két lámpa ide be középre, és akkor tulajdonképpen így készen is vagyunk, ide pedig épülhetnek majd a Brooklyn típusú épületek, amint arra igény mutatkozik. Most már ez egy nagyon minimális kereslet megvan, szerencsére, és a forgalom is elkezdett helyreállni. Itt pedig megtörténhet az újra zónázás. Valami miatt megint nagyon mosolyognak. Azt nem tudom, hogy van-e koncert helyszínünk. Szerintem talán az nincsen, de ezt elég könnyedén lehet ellenőrizni. Van koncerthelyszínünk valahol. Itt van a koncerthelyszínünk, amit már rögtön föl is tudnánk fejleszteni második szintűre, és akkor nagyobb pénzek járnának a koncerttel. Közben itt már az új típusú, hát nem új típusú, de a modern stílust képviselő Plazas and Promenades épületeket láthatjuk, és 500 000 fölötti már a pénzünk. De nyilván még nagyon sok minden van, amit majd ki kell tölteni, mert nagyon sok helyen lukas még ez a város. Úgyhogy ezt folyamatosan zónázgatom újra. A zónázás ugye nem kerül semmibe, itt az utaknak a kialakítása az, ami a pláne. Kicsi kerítéssel le is lehet zárni.
Az nagyon jó lenne egyébként, hogyha a City Skylines 2-ben is lennének végre kerítések, nagyon-nagyon sokat dobna a játékon, különösen azért, mert ezeket a kerítéseket is lehet dekorációs elemként használni. Meg is mutatom, hogy mire gondolok, ezt nem régiben vettem észre, hogyha van egy olyan tered, most ez egy viszonylag könnyen beépíthető tér, de akár hogyha furcsa formájú térről van szó, akkor is nagyon jól tud az mutatni, hogy lehatárolod kerítéssel, és közé egyszerűen beraksz különböző típusú fákat, és így is szerintem teljesen el tud menni ez a dolog. A bokroknál érdemes egyébként ezt a 3-as csoportosítást alkalmazni, ezt különböző youtuberek, többek között Imperator is használja, aki egyébként azt gondolom, hogy ennek a műfajnak a legnagyobb építésze, már a City Skylines 1-et tekintve mindenképpen, a CS2-re pedig most kezd ráérezni. Szerintem ő volt az egyébként, aki sokáig így nem annyira örült a City Skylines 2-nek, vagy legalábbis úgy látszott, hogy ő a CS1-ben jobban otthon érzi magát. A magam részéről most úgy vagyok, hogy a City Skylines 2-t szeretem, imádom, de néha olyan jól esik a CS1-jel játszani. Tehát úgy képzeljétek el, hogy megjött az Emergence Downtown kiegészítő, ez volt kedden, én hazaértem kedden a munkából, eléggé fáradtan, március 25-én jelent ez meg, 18 az évforduló, de maga a kiegészítő az 25-én jelent meg, szóval hazaértem a munkából, baromi fáradtan, és akkor mondom, hát nézzünk bele, hogy milyen. 3 óra múlva keltem föl a játék elől. A korábbiakban bár bemutatott West Balconit kezdtem el fejleszgetni, és nagyon-nagyon élveztem. Különösen az Emerging Downtown házakat, de hát most már azért szerintem látszik, hogy ezek azért tényleg nagyon jó használhatók, nagyon szépek, nem nyomják agyon a környezetet, ugyanakkor mégis jelen vannak. Na, nézzünk fel a tőzsdére, hogy mi ott a helyzet. Pont most növekedett az árfolyam, és úgy tűnik a Greasy Gasoline az megy fölfele. Ha be tudna szakadni mondjuk olyan 3000 környékére, ami még nem beszakadás, de csökkenni tudna, akkor érdemes lenne vásárolni. Most már annyi pénzünk van egyébként, hogy full csomagot is tudok venni, és azzal már azért nagyobb pénzeket lehet elérni. Ja, de hogy tudok full csomagot, hát hülye vagyok, az 3 milla kéne. Az még messze van. Viszont most ez jó lehet. Majd itt step by step egyre nagyobb hasznokat érünk el. Ilyenkor mondjuk egy 2-esre ezt föl lehet venni. Most nagyon bepadlózott, pedig nem is vettem olyan sok részvényt. Nem baj, mondjuk közben folyamatosan jön a pénzike is, szerencsére, mert most már legalább valami enyhe profitot föl tudunk itt mutatni. Viselkedjél most már? Hát ennél jobb már szerintem nem lesz. Haladjuk, és ezzel is kerestünk valamennyit. Messze még az üdvösség. Not enough educated workers, mert hogy kéne még nektek általános iskola. Nézzük, mit tehetek az ügy érdekében. A Countryside-nak ugye már mutattam ezt az általános iskoláját, ami egyébként még jó lehet, ez a nagy kapacitású általános iskola, ami Plazas and Promenades-zel jött be. Itt van High Capacity Elementary School, nem is drága fenntartani. Na jó, akkor gyere szépen ide. Ez 800 diákot fog tudni magába fogadni. Ezzel még mindig nem vagyunk ott, hogy mindenkit el tudjunk látni általános iskolai oktatással, de haladok vele azért. Itt van ez a Community School, ez nagyon jól néz ki, de nagyon pici kapacitású. Igen, a toldalék épületek a CS2-ben ezért jók, viszont itt van ez a nagyon masszív koreai iskola, és úgy látom, hogy itt a Brünn, illetve a Grand Tour környékére kell, és ide pont el is fog férni.
Ez a Hearts of Korea kiegészítővel jött be a játékba, nagyon hasznos, 1500 diákot tud magába fogadni. Ide pedig még bátran el fog férni egy felüljáró is. Ilyen trópusi style. Úgy néz ki egyébként, mint hogyha a dzsungel közepén lenne. Meg tudjuk csinálni akár mindkét oldalát, így pedig már lehet erről egy kicsit egyszerűbben gondolkodni, vagy akár egy elegánsabb utat is tervezni. Gyárra nem lesz szükségünk, viszont a rezidentálokra a kereslet most kilőtt, és hiába akartam azt, hogy itt countryside épületek legyenek. Ez a fajta kerületi stílus felül tudja írni ezt a fajta kerületi stílus, tehát hiába állítottam ezt itt be, ez erősebbnek bizonyult. Ennek a rendszere a City Skylines 2-ben már sokkal logikusabb, hiszen ott épületenként tudod kiválasztani azt, hogy milyen stílusban szeretnél építkezni. Itt elkezdtek fölépülni a Brooklyn házak, kissé össze-vissza vannak, azért azt meg kell mondani, de azért ezen lehet segíteni különböző parkokkal. Például mondjuk vegyük a 2x2-es parkokat, én nagyon szeretem például ezt a pavilont, ezt a gazebót, ezt meg lehet például mondjuk építeni ide, vagy akár itt mondjuk szoktam alkalmazni a Parklife-nak az épületeit is, bár kétségtelen, hogy parkon kívül jóval kisebb a hatása, de itt ez inkább csak dekorációs célokat fog szolgálni, hogy egy ilyen nyilvános WC-t ide teszek a lakótelepnek a kellős közepére. Itt szerintem egyszerűen tudunk fásítani, ezek a jó magas cottonwood fák is jók, itt is van Propline Tool, bár igaz, hogy itt csak letölthető modos változatban, de a City Skylines 1-jel úgy vagyok, hogy azt már bátran modolom, szóval már nem érdekelnek ezek a dolgok. És ide mondjuk még tudunk kialakítani egy kisebb pláza részt, mondjuk a Plaza and Promenade-zel, amilyen színpompás járólapokat tartalmaz, ezekkel lehet itt mit kezdeni. Teljesen jól működnek, és szerencsére a járólapokra rá is lehet építkezni úgy nagyjából. Ilyen kis aranyos tereket lehet kreálni, és amit már mutattam, itt pedig le tudjuk ezt az egészet zárni ilyen kerítéssel, és ide pedig be lehet fásítani. Akár csak egy ilyen nagy pálmafát is, és úgyis jól fog ez kinézni. És így már azért sokkal szebb formát mutat, mint volt. Elkezdhetjük visszakapcsolni az egyes épületeket, elsőként a Department Store-t. Aztán majd fokozatosan a többit is. Itt akkor az alapstílust alkalmaznám, vagy esetleg, ami jól nézhet ki, az mondjuk egy ilyen Green Cities-es történet. Ami már Historical Buildings, az úgyis maradni fog úgy, ahogy. Ezt mondjuk meg tudjuk őrizni az utókornak, meg ezt is. A többi helyre pedig akkor beépülhetnek a Green Cities-es házak. A rezidentálokra most nagyon nagy kereslet mutatkozik. És ide is tudok beépíteni még házakat, például mondjuk a 3x3-as épületek közül akár ide is kerülhetnek Emerging Downtown épületek, mert ezek szerintem jó kombinálhatóak a Green Cities-es épületekkel. Tehát akkor ez egy ilyen vegyes negyed lesz mindenképpen, ami szerintem abszolút nem fog ártani neki, itt viszont már elkezdtek fölépülni a Green Cities-es házak, ezeket meg lehet próbálni kombinálni másfajta épületekkel. Nem feltétlenül a Brooklynra gondolok, de mondjuk ha ebből vannak nagyobb méretű épületek, akkor akár ezek is lehetnek, és igen, megnyertünk egy újabb bajnokságot. 717 000-ünk van, hát nagyon ügyesek a fiúk. 140 000-et kaptunk a győzelemért, és további 30 000-et a jegyekből,
akkor ez azt jelenti, hogy most már föl lehet fejleszteni ezt itt. És innentől kezdve már nagyobb bevételre számíthatunk ezekből is. Ezek jó lennének, ha majd egységesen jelennének meg, de amint fölfejlődött, következő szintre már ugyanakkora lesz majd a magassága a Brooklyn házaknak is. Brooklyn and Queens. 33 000-es profitunk van, 23 000-es veszteséggel kezdtünk, igaz, hogy van benne egy adóemelés is, de akkor is, és már sokkal többen, és már nagyobb a kapacitásunk általános iskolát tekintve, mint amennyien jogosultak rá, már akár egyet le is zárhatnánk. Most majd a középiskolát kell megoldani, ahhoz pedig egy ilyen Countryside High School-t fogok betolni, csak még azt nem tudom, hogy hova. Illetve amit még ígértem, hogy akkor most már megmutatom ezeket a Countryside épületeket is, amelyek szerintem egyébként úgy tudnak jól kinézni, hogyha hegyoldalba építjük őket, vagy valamilyen vidékiesebb részre. Most itt a temetők megléte és a viszonylagos elhagyatottság miatt, ezt kinevezem vidékies résznek, közben a temetőket elkezdem kiüríteni, de egyébként van egy trükk, ami kvázi csalás is, hogyha ezt akarjuk, itt van a kijelölőnk, és rendelkezünk ezzel a móddal, akkor ezt simán meg tudjuk oldani így is, és akkor így pillanatok alatt ki lehet üríteni a temetőt. Meg is fogom tenni ezt mindenhol, letoljuk a kegyeletsértést most, a mod segítségével, pillanatokon belül újra lehet építeni. Egyébként nem tudom, nálunk ez úgy van, hogy a temetők pénzt kérnek a sírhelyért. Itt is lehetne ebből valami bevételt szerezni. Ide fognak akkor jönni a countryside-os épületek, és ez pedig franciául, hogy countryside, ez úgy fog hangzani, hogy company, de én most azt mondom, hogy ez a nyugati countryside, vagyis a nyugati vidék, úgyhogy ez a Company West lesz, és akkor ide tulajdonképpen hosszú tömött sorokban lehet ezeket az épületeket megépíteni. Már el is kezdtek épülni. Ezek nagyon a vidékies stílust képviselik, tehát látható, hogy a különböző kis épületek, csűrök, silók és így tovább vannak itt. Legjobban mondom, hogy ez ilyen hegyoldalba tud kinézni. Most megnézzük, hogy nem is a város közepén, mert ez a város széle, de itt ezen a részen hogy fog majd mutatni. Illetve a Countryside-dal különböző egyedi épületek is állnak rendelkezésünkre. 3 ilyen egyedi épületet kaptunk, a Countryside városházát, a piacot, illetve a General Store-t, ami tulajdonképpen egy ilyen mini szupermarket. Nézzük meg, hogy ez a General Store hogyan mutat. Ez is egy vidékies stílust képvisel, és jöhet egy középiskola is, mondjuk úgy ide. Mert most már abból is hiányunk van. Itt van a marché, ez teljesen lerombolódott, de nem is tudom, hogy mit tervezzek. Az biztos, hogy nekem ezek az alapkammersal épületek nem tetszenek. Most egyébként pont a kammersára van igény, úgyhogy ide jöhetnének a wall-to-wall plazas and promenades buildingek. És ehhez a típushoz szerintem egyebekben pedig szintén az Emerging Downtown az, ami passzintható. Viszont hogyha itt wall-to-wall plazas and promenades épületek és Emerging Downtown is épül, akkor majd meglátjuk, hogy melyik lesz az erősebb. Az biztos, hogy a high density commercialok azok plazas and promenades-esek lesznek. Itt pedig mindjárt ki fog derülni, hogy milyen épül, de úgy látom, hogy igen. Tehát ez mindenképpen az erősebb, ez a
jelölés nem a kerületnek a stílusa. A kerületnek a stílusa Emerging Downtown, de ez csak a High Density rezidentálokra fog vonatkozni. Ez ráadásul egy hegyes, dombos telepű, mert itt ez egy kisebb fajta hegyoldal, ahova ezek az épületek föl fognak épülni. Ide is jöhet még az Emerging Downtownból, és ide is. Összességében azt mondhatom erről az Emerging Downtownról, hogy talán az egyik legjobban sikerült Content Creator Pack, nekem nagyon-nagyon tetszik, és azért a 6 euróért talán még meg is éri. Ide jöhet valami park, vagy akár egyedi épület, mert hogy egyedi épületekből is van, mivel ez ilyen hegyes, dombos, ezért egy kisebb típusú szálloda, Small Romantic Hotel, vagy akár ez a Hotel Pine, pont elfér ide. Ezek mind Mountain Village-es épületek, de ezeket egy korábbi videómban már mutattam, még ha nem is építettünk meg mindent, de a többségét azért már láthattátok. Lassan most már szerintem újraindíthatjuk a metrót is, már lesz rá majd igény. 2 darab metróvonalunk volt, az elsőt azt szerintem újra fogom indítani, ugye, és itt még a Nouveau Departig, ezt meg is lehet hosszabbítani. Ez egy egyszerű keresztirányú metróvonal. Bekapcsolom a megállókat, 4 megálló van, köztük ez a Gare Centrale. Ide épüljenek vissza az irodák. Aztán persze most jutott eszembe, hogy ide akár valami nagyobb parkot is tehetünk. Vannak ezek a City Skylines-os évfordulós parkok, majd ezeket is meg fogom mutatni, bár ezekkel mindenki ingyenesen rendelkezik, úgyhogy ez talán nem annyira érdekes. A 2023-as Railroads of Japan parkjai, azok viszont lehet, hogy izgalmasabbak. Igen, itt van ilyen Front Plaza, Big Plaza, a 2 Big Plázát most így megépítem. Tipikusan arra jó, hogy vasútállomások, illetve akár metróállomás előtt is legyen park. Ezt is be lehet már kapcsolni, mert ez is fokozatosan be fog épülni. Nouveau Depart. Ezek olyan kis rondák itt. Csak hogyha meg átépítem, az nem feltétlenül lesz neki jó, de lehet, hogy most ez szükséges lesz. Jó? Mehet ez is az új típusú épületekhez. Esetleg ezeket itt meg lehet tartani. Majd lassan újjáépül. Viszont úgy látom, hogy itt ez csak ennyi. Úgyhogy az nem is olyan sok. Sőt, most jutott eszembe, hogy ha már Nouveau Depart, akkor miért nem ezt alkalmazzuk, ezt a shopping malls. Ez is nagyon jól tud kinézni. Ez 2023-as kiegészítő szintén. Visszaépítem a metrót, valamennyire azért lelkesednek is iránta. Szerintem egy 150-es kapacitású bőven elég lesz az M1-es vonalnak. Sőt, akár egy 120-as kapacitású is. Próbáljuk meg akkor először ezzel a lehető legkisebbel, aztán majd úgyis kiderül. És ide még egy ilyen előteret be lehet tolni. Ez a Countryside rész már egészen jól kialakult. Még azért egyes helyeken gondoskodnék a fásításról. Ja, azt lehet, hogy már mutattam, hogyha rendelkezel ezzel a Find It móddal, akkor olyan fákat is le tudsz rakni, amik egyébként nem elérhetőek a játékban, például az Industries kiegészítőknek ezeket a körtefáit, vagy akár itt ezeket a narancsfákat. Még azt hiszem valahol almafa is van, itt is van, és ezek nagyon jó kiegészítik ezt a countryside-os hangulatot, hiszen ezek elsősorban farm gazdaságok. Amivel pedig még ezt lehet fokozni, hogy vannak a Countryside-nak nagyon jó kiegészítői is, kiegészítő propok kvázi,
Például benzintank, vagy például egy ilyen elhagyatott kerék, fahasáb, kicsi kis standocska, és rengetegféle egyéb más kiegészítő, amivel tökéletesen vidékies hangulatot lehet adni az adott városrésznek. Illetve itt van még kerítés is, amit a Propline tool-lal egészen jól lehet használni. Nem azt mondom, hogy tökéletes, de hogyha itt ezzel építkezünk, akkor ez nem is olyan rossz nekünk, mert ez eléggé egybeépíti le, viszont így most már legalább mutat is valamit. És akkor nagy sikerre való tekintettel végighúznám az almafasort. Is. Úgy nagyjából. Végig ilyen kis csűrök épültek ki. Egyszerre egyes épületek is elérhetőek ezzel a csomaggal. Itt laknak, úgy látom, de ezek ilyen nagyon kis minimalista lakások. Nem baj, azért ebben is jól el lehet lenni. És most úgy tűnik, hogy már az industriára is van igény, de ugye mivel a City Skylines egy az industriált és az office-t azt még nem különbözteti meg egymástól a kereslet szempontjából, ezért ez egy nagyon jó kérdés, hogy pontosan itt mire is van igény, de én azt gondolom, hogy talán inkább az office-ra. Közben már ezt a sportarénát is be lehet kapcsolni, közvetlenül mellette nem örülnek, de kicsit távolabb pedig igen. Itt közben leszpónolódtak a különböző pénzügyi épületek, nem mondanám, hogy maradéktalanul elégedett vagyok ezzel, mert eléggé magas is, eléggé uralkodik a környezeten, viszont nem igazán egységes. Ilyenkor szoktam akkor azzal a megoldással élni, hogy időközönként megtöröm ezt a formát, mondjuk akár Parklife-os cuccokkal is lehet, például mondjuk itt egyszer ez itt szimmetrikus maradhat, ezzel már kevésbé vagyok kibékülve, illetve itt is lehet valamit ügyeskedni, vagy akár azt mondani, hogy bekeverem más irodaépületekkel, és akkor így lehet azért mégiscsak egy változatosságot adni, csak bosszantó, hogy amikor ez a csomag kijött, akkor miért nem lehetett egységesen, normálisan ezeket fölépíteni. És ezen azóta sem igazán változtattak. Igazából csak arra kell figyelni szerintem, hogy nagyjából egységes épületek épüljenek, itt az egységes színvilágra gondolok, hogy ezek azért jól nézzenek ki. Ez nekem sem mindig sikerül, hangsúlyoznám, illetve akár az egységes magasságra, ezzel így lehet próbálkozni. Minden esetre az biztos, hogy a Financial District épületeknek nagyon meg kell ágyazni, hogy azok jól nézzenek ki. Ugyanezt az Emerging Downtownról már nem tudom elmondani, szerencsére. Úgyhogy lehet az is egy megoldás, hogy nem egy tömbbe rakjuk le őket, hanem akár más stílussal bekeverjük, akár valamilyen másfajta épülettel, például mondjuk rezidentállal. Nagyon szépen alakulnak a forgalmi adatok, csomóan használják a buszokat és a villamosokat. Most már metrót is elkezdték, az 1-es metrót. A 2-es metró az nem is tudom, hogy hol volt, de majd valamikor azt is vissza fogom építeni, de erre még bőven ráérünk majd a későbbiekben. Rendben van, akkor szerintem én ennyit szerettem volna mutatni a City Skylines-ból mára. Még egy kis kinematik kamerával megnézzük, hogy mit sikerült alkotni. Még nem tökéletes a város, de anyagilag már teljesen helyrejött. Sok új épületet sikerült fölépíteni, és gyakorlatilag most már többen vagyunk, mint ahányan az előtt voltunk, hogy a francia épületek eltűntek volna a
játékból, sikerült stabilizálni a helyzetünket, meg tudtam mutatni az Emerging Downtown, illetve a Countryside házakat is, és akkor én ezzel megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket, ez lett volna a különleges City Skylines kiadás, most ezúttal nem a City Skylines 2, hanem a City Skylines első részeinek bemutatásával egy már létező várost élesztettem újjá. Ezt a munkát még folytatni fogom természetesen, és aztán lehet, hogy majd a későbbiekben ezt is meg fogom mutatni nektek, de jövő héttől kezdve már újra City Skylines 2 tartalommal jövök nektek hétfőnként. Úgyhogy ha nem akartok lemaradni a következő videóról, akkor érdemes feliratkozni a csatornára. Köszönöm szépen a figyelmet, és a héten még további videókkal jövök a gazdasági, stratégiai, illetve a városépítő játékok világából. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!